szerintem maradjatok is a színpadon. Kis meglepetés jön. Maradjatok a színpadon. És akkor, hölgyeim és uraim, a Salgótarjáni Erika Street Dance School Rossi vezetésével! Közben csalok egy kicsit. Várjuk a kedves hölgyeket és urakat a Tarjáni Tavasz további szabadtéri programjaira legközelebb vasárnap 17 órától Moldvai Vigadalon. Zsákmódtánccal, a Folt zenekarral, és egy dolgot szeretnék, de nagyon-nagyon megköszönni. Simon Lajos merre van? Föl tud jönni a színpadra? A Salgótarjáni Közművelődési Non-Profit Kft-nek szeretném még nagyon megköszönni, hogy az elmúlt körülbelül amióta táncolok, ő az az úr, aki nagyon-nagyon sokat segített nekünk, és egy pár szó erejéig szeretném átadni a mikrofon, mert az úr a megszokott hang. Sziasztok, köszönjük szépen, hogy fölhívtatok. Azt gondolom, hogy vagyok áltatok kiállítani, de hát nem vállalom, nem? Mert ebben sokkal jobbak vagytok. Kedves közönség, Horváth Tomek annó, mint a hip-hop régteam frontembere, robbant be ide a közönség színe elé erre a színpadra, most pedig egy igazán nagyszerű tánciskolát vezet. Én azt hiszem, érdemes volt neki itt elkezdeni a pályafutását, és remélem, hogy marad is a körükben. Úgyhogy nagy tapsot Tamásnak! Nagyon szépen köszönjük! És akkor a mini kategória jöjjön ki utoljára, és hajoljon meg! Na gyerünk, gyorsan! És itt a mini kategória! Köszönöm szépen! A következő a Junior 2 kategóriát szeretném ráadni a szépen! Nem hagytam még abba. Junior 1 kategória. Drága egészségügyi! És én magam, Tomek és Rossi, akinek most fogom a kezét majdnem 1000 ember előtt,